Szeretettel köszöntöm a stúdióban Burkina Fasoból Prosper Ouedraogo és Nazer Nikiémát. Szeretettel üdvözöllek benneteket itt a stúdióban, illetve Récai Mari tolmácsot szintén szeretettel köszöntöm. Tehát, amit itt tudható Burkina Fasoról, az, hogy egy egykori francia gyarmat, és 1960 óta független, és egészen az elmúlt időkig úgy ismertük, mint amelyben egy relatív stabilitás jellemző, és maga a vallási szintéren is egy relatív stabilitás jellemzi, ami egy 10 évvel ezelőtt nagyjából megváltozott, és különösen az elmúlt években. Tehát mielőtt erről beszélnénk, szeretném megkérni önöket, hogy mutatkozzanak be, és meséljék el nekünk, hogy voltaképpen mit is keresnek Budapesten, hiszen a Notre Dame de la Miséricorde BAM-nak a képviselői, illetve a főigazgatója, tehát kíváncsiak vagyunk arra is, hogy milyen célból érkeztek Budapestre. Vous dire un grand merci. Vous êtes très gentil et vous acceptez nous accueillir, non seulement, mais aussi demander à ce que nous vous parlions de notre diocèse, de notre centre médical, mais surtout de notre pays et de ce que nous vivons actuellement. C'est vraiment un grand signe de gentillesse et d'attention qui nous touche vraiment du cœur. Nagyon szépen köszönöm, mielőtt bemutatkoznék, szeretném megköszönni, hogy meghívtak minket ide, és szeretnék arról is beszélni, hogy az országunkban milyen állapotok vannak jelenleg, mi a helyzet az országban. Mon nom c'est Ouedraogo Prosper. A nevem Prosper Ouedraogo. Je suis le directeur du centre médical Notre Dame de la Miséricorde de BAM. A Notre Dame de la Miséricorde kórháznak vagyok az igazgatója, BAM tartományban. C'est un centre médical de l'Église catholique de notre diocèse, mais il est ouvert pour tous les malades, chrétiens, protestants, musulmans, pour toute personne, parce que nous accueillons tout le monde sans distinction de race, de langue, ni de religion. Ez egy olyan kórház, ahol mindenkit fogadunk, vallás anélkül, hogy figyelembe vennénk a vallást, tehát katolikusokat, protestánsokat, és minden más valláshoz tartozót is. Je vais laisser mon frère aussi se présenter. És kérem, hogy a testvérem is mutatkozzon be. Ok, merci. Moi aussi, je me nomme Nikiema Nazer. Nikiema Nazer vagyok. Je travaille à l'hôpital sous le couvert de notre directeur. Én is ebben a kórházban dolgozom. Au cabinet dentaire. Donc, fogorvos vagyok ebben a kórházban. Voilà, je m'occupe des dents. On a aussi des... Fogakkal foglalkozom. Voilà. On reçoit tout le monde, sans distinction aucune. Voilà, donc nous soignons tout le monde. Mindenkit fogadunk, mindenféle megkülönböztetésnél. És ami még közös, hogy mindenki fél a fogorvosoktól, igaz? Sans réserve de religion. Au début, oui, quand ils viennent au cabinet dentaire, ils ont peur, vu qu'ils voient du matériel, ils voient des injections à faire, mais après, ils sont rassurés. Ils ressortent souriants. Először mindenki fél, amikor a fogorvosi rendelőbe jön, de utána látja, hogy jól fel vagyunk szerelve, látja az injekciót és minden egyebet, és akkor megnyugszanak. És Budapestre milyen céllal jöttek? Talán ez egy orvosi konferencia, ha jól tudom, de mi a konkrét céljuk a budapesti érkezéssel? Nous sommes venus pour saluer notre amitié. Azért jöttünk, hogy megszilárdítsuk a barátságot. Voilà. Nous connaissons Tundi, Dr. Tundi. Tundi doktort ismerjük. Yes. Nous lui disons merci à elle, à toute sa famille, ainsi qu'à toute l'équipe du cabinet dentaire et Alfodi et Dental System.
Köszönjük neki, és az egész orvosi rendelőinek, és az egész fogorvosi rendszernek ezt a meghívást. Voilà, et beaucoup d'autres hôpitaux, oncologie, cardiologie, qui nous ont accueillis. És köszönjük minden más kórháznak, az onkológiai intézetnek, és minden egyéb kórháznak is, hogy fogadtak minket. Donc nous sommes là en voyage d'amitié et de fraternité. Egy barátságról szóló és egy testvériségről szóló utazásról van szó ebben az esetben, a mi esetünkben. Et aussi d'études, peut-être? Voilà, et d'études. És tanulmányról és tanulmányokról. És tanulmányi út is, igaz? Tanulmányi. Tehát egy kicsit hosszabb ideig marad? La conférence pour 2 mois. Donc, Én 2 hónapig maradok itt, és nem csak a konferenciára jöttem, hanem tanulmányaimat folytatom itt. Értem. Térjünk akkor vissza tehát a országukhoz, hiszen mindenkinek szüksége van barátságra, de különösen egy olyan helyzetben levő ország, mint amelyik az önöké, ami nagyon nagy nyomás alatt van. Tehát amit tudunk Burkina Fasóról eddig, az a béke, és mi lehet az oka annak, hogy ez most már nem igaz ránézve? Mi történt az elmúlt években, amik ezt felborították? Bon, effectivement, notre pays, il y a entre-temps, était vraiment un pays de paix et beaucoup de gens venaient. A mi országunk békés volt, sokan jöttek meglátogatni. Voilà. Mais depuis une dizaine d'années, nous connaissons des troubles sécuritaires qui nous font vraiment mal et que nous subissons et que nous vivons actuellement. De körülbelül 10 év óta biztonsági problémák merültek fel az országban, és ezért szenvedünk. Általában ezt szoktuk gondolni, hogy vallási feszültségek keletkeztek, és ez különösen meglepő Burkina Faso esetében, hiszen itt 60-65% a népességnek muzulmán, és csak talán 25%-a keresztény, és bár ez korábban is igaz volt, korábban mégsem okozott feszültséget. Tehát mi az, ami megváltozott? Ki van ki ellen ebben a pillanatban? Qui sont contre qui en ce moment? Effectivement, avant, on vivait tous en paix, et musulmans, catholiques, protestants, les gens de la religion traditionnelle. Et comme nous l'avons signifié dans notre centre médical, les musulmans viennent citoyens, les protestants, donc il y a vraiment un bon dialogue interreligieux. Régebben békében éltünk, muzulmánok, keresztények békében éltek, de egy idő óta, ahogy mondtam, hogy a mi kórházunkban is mindenféle megkülönböztetés nélkül, vallás és egyéb nélkül fogadunk betegeket, de megváltozott sajnos a helyzet, és nem beszélhetünk párbeszédről most már. Voilà, donc ce même dialogue interreligieux se poursuit et les musulmans et les catholiques, les protestants, tous subissent ce manque de paix et de sécurité actuellement. Az egész ország szenved a biztonság hiányától most már, katolikusok, muzulmánok, mindenki egyformán, és nem tud folytatódni ez a vallások közötti párbeszéd. Donc ce n'est pas seulement une religion qui subit l'épreuve, mais c'est tout le peuple burkinabé. Az egész Burkina Fasói nép szenved most már, nem egy bizonyos népcsoportról van szó, akik szenvednek emiatt. És az orvosi központ, annak a működése, a helyzete, az is megváltozott, vagy sem? Oui, notre centre médical a subi aussi cette situation. Je vais laisser mon frère, Monsieur Nikema, expliquer un peu comment notre centre médical a subi cette. A mi orvosi központunk is szenved emiatt a helyzet miatt. Most megkérem a barátom, a testvéremet, hogy ő folytassa, ő magyarázza el, hogy mi a helyzet. Ok, merci. Nous avons vraiment suivi ces conséquences. Mi is elszenvedtük ennek a helyzetnek a következményeit. Nous sommes obligés
de diviser notre centre médical en deux. És kénytelenek vagyunk megosztani Parce az que orvosi központunkat két részre. Nous sommes un peu situés en périphérique, en périphérique de la cité. de la cité, voilà. Mert a külvárosban helyezkedünk el, tehát nem a Alors, városközpontban. nous travaillons le jour dans notre site principal et la nuit, nous travaillons dans l'autre site qui est situé en ville. Napközben itt folytatjuk a munkánkat, tehát itt a külvárosban, és este pedig a városban. À cause de l'insécurité, parce que la nuit, Azért, mert nincs biztonság, a biztonság on ne peut hiánya pas miatt, circuler, és nem et tudunk on ne közlekedni peut az pas éjszaka alatt. prendre les gardes, assurer les services de nuit. Donc, ça fait que c'est une des conséquences de l'insécurité. Ez az egyik következménye annak, hogy nincs biztonság. Il y a aussi le déplacement des populations. És a másik probléma pedig az, hogy a lakosság egyik helyről a másikra költözik. Alors, qui ont quitté leur village et qui sont revenus en ville. Elhagyják a falvaikat, és a városba jönnek. Et És ott helyezkednek, ott rendezkednek. avec cette situation, l'hôpital fournit encore d'efforts parce que quand ils viennent sans les moyens, ils ont tout abandonné. Alors, quelquefois, l'hôpital est obligé d'assurer un service social. És az a probléma, hogy mivel ilyen körülmények között élnek, nem tudnak fizetni a kezelésekért, és ezt megsínli a kórház. Tehát akkor ez az is jelenti, hogy enni is kell nekik adni, el is kell őket szállásolni. Leginkább azt jelenti, hogy nem tudnak fizetni a szolgáltatásokért. Voilà, ils sont pas capables de payer pour le service. Nem tudnak fizetni a szolgáltatásért. L'hôpital utilise ses maigres ressources pour son fonctionnement, pour la prise en charge médicale des enfants, des femmes és így a kórház elsősorban a gyerekekre és a nőkre teszi a hangsúlyt, hogy először őket kezelje. Et quelques personnes aussi qui viennent qui n'ont pas les moyens. És sokan vannak olyanok, akiknek nincs erre anyagi hátterük. Donc, avec le centre médical, comme c'est un centre médical de l'Église catholique, je crois que l'Église catholique s'est occupée du volet hébergement pour certaines personnes qui n'ont pas de lieu d'hébergement. Ez az orvosi központ a katolikus egyháznak a kórháza, ezért ők is segítenek abban, hogy elszállásolják az embereket. Et pour la nourriture aussi, pour ceux qui n'ont pas à manger, quelquefois l'Église essaie de les donner. Et adnak enni is, hogy az egyház foglalkozik azzal is, hogy táplálja őket, etesse őket. Alors, l'initiative, c'est de faire ressortir davantage, mettre l'accent davantage sur l'entraide entre les populations. Donc, ceux qui n'ont pas de terrain pour cultiver, alors on essaie de s'entendre avec ceux qui ont des terrains pour qu'ils cèdent une partie de leur terrain pour permettre à ceux qui ont abandonné leur terrain là de cultiver à ce terrain. Azzal is foglalkoznak, hogy meg tudják művelni a földjüket, ami nagyon fontos lenne, és akkor adnak nekik egy földterületet. Donc, il y en a beaucoup de conséquences comme ça, liées à l'insécurité. Sok következménye van annak, hogy nincs biztonság az országban. Alors, donc, nous essayons d'être résilients, de vivre avec, dans l'espoir que les jours à venir, les choses seront relativement mieux encore. Megpróbálunk együtt élni ezzel a helyzettel, és abban reménykedünk, hogy ez javulni fog. És mi az oka ennek a romlásnak? Mi váltotta ki? Hiszen egy olyan kormányuk van kormányuk, stabil kormányuk, illetve rendőrségük is. Most akkor mi az, ami nem működik? És mi történt ezekkel az intézményekkel? Il faut dire que pour répondre à cette question, je vais un peu ajouter sur ce que M. Nikema a expliqué comme conséquence de l'insécurité.
Et il faut dire que les conséquences, c'est sur le plan du logement. Donc, les gens qui ont quitté A helyzetnek a következménye az a lakáshelyzetet érinti. Logement et alimentation. És a táplálkozást. Voilà, sur le plan de l'éducation. És ugyanakkor az oktatás területére Beaucoup is kihat ez a d'écoles helyzet. ont été fermées. Sok iskolát bezártak. Voilà. Et sur le plan aussi de la santé, parce qu'il y a des structures sanitaires dans certains villages qui ont dû fermer. És ez az egészségügyi helyzetre is negatív hatással volt ez a biztonság hiánya, mert be kellett zárni a néhány kórházat. Voilà. Ou les services diminués à la minima. Vagy pedig a szolgáltatást, az egészségügyi betegellátás minimumra csökkent. Voilà. Et comme il a expliqué un peu pour notre centre médical, on est obligé de travailler dans la journée dans un site et la nuit on ferme et on repart dans un autre site où c'est un peu plus en ville pour espérer être en sécurité. Mint ahogy a barátom is mondta, az a helyzet, hogy nappal a külvárosban vagyunk, és éjszaka meg a városban folytatjuk az egészségügyi ellátást. Donc, ezt is azért, mert a biztonság hiánya. Donc c'est vraiment l'appel à la solidarité que dans le pays on essaie de donner à tout le monde pour qu'on s'entraide. Próbálunk egy felhívást intézni a szolidaritás nevében, voilà. Hogy az egész ország tudjon együtt működni. Et le gouvernement aussi en place essaie de faire beaucoup d'efforts pour accompagner les populations sur le plan de l'éducation, de la santé et aussi de l'alimentation. Ils font vraiment beaucoup d'efforts. És a helyi kormány is sok erőfeszítést tesz azért, hogy az élelmiszerellátást javítsa, az oktatást próbálja helyreállítani. Akkor ez egy meglehetősen ellentmondásos helyzet, hiszen létezik ott az országban a szolidaritás, van egy kormány is, ami a helyén van, és nem is természetes oka van annak, hogy a vallások között egyfajta feszültség alakult ki, mégis feszültségről beszélgetünk, és vallási feszültségről mindennek ellenére. Tehát egy kicsit nehéz megérteni, mi is történik, de azt minden esetre biztos, hogy önök találkoznak a következményeivel, tehát lennie kell valamilyen gyökerének ennek a problémának. Nehéz elmagyarázni ezt a helyzetet, és megérteni is. Voilà. Et au début, on croyait que c'est une question de religion, mais non, puisqu'ils attaquent toutes les religions. Aucune religion n'est épargnée. Először azt hittük, hogy ez egy vallási probléma, de most nem arról van szó, hanem az egész ország támadás alatt van. Donc, pour nous, c'est vraiment l'expression des forces du mal. Et on ne peut pas... Bon, on peut essayer d'expliquer, mais on ne peut pas comprendre. Et c'est ce qui nous fait souffrir actuellement. Attól szenvedünk jelenleg, hogy mindenki próbálja ezt megmagyarázni, de tulajdonképpen a gonoszság erejével van dolgunk. Voilà, on arrive dans un village et on vous dit bougez, bougez, il faut libérer, vous avez 3 jours pour quitter. Igen, egy ok. Et c'est des hommes, on ne les connaît pas. Ismeretlen emberek azt mondják egy faluba, hogy menjünk innen el, hogy 2-3 napunk van, pakoljuk össze, és fel vannak fegyverezve. Où est-ce qu'ils ont eu les armes? Qui leur a donné les armes? Ki fegyverezte fel őket? Ki adta nekik ezt a fegyvert? Nem is értjük. De ezek az emberek Burkina Faszóiak, vagy nem? Même pas. Bon, peut-être qu'il y en a qui sont du pays, mais bon, est-ce qu'ils sont tous du pays, comment, bon, et même s'ils sont du pays, qui leur a donné les armes, parce qu'on ne peut pas avoir facilement des armes. Még ha Burkina Fasói lakosok is, nem tudjuk, hogy ki adta nekik a fegyvert. Honnan kapták a fegyvert? És ők is franciául beszélnek, vagy a helyi nyelvet beszélik, vagy hogyan kommunikálnak egymással? Avec les terroristes? Oui. Ou avec des armes. C'est avec quand ils arrivent, quand ils parlent, c'est la violence seulement. On te tend l'arme et puis bon. Ils avertissent de quitter. És mindenkit felszólítanak, hogy hagyják el a helyszínt, vagy a falvakat. Oui. Donc c'est ça vraiment qui fait mal parce qu'on ne comprend pas
Az a probléma, hogy nem értjük ezt az egész folyamatot, és ettől szenvedünk. Parce que ils sont en brousse. Ils sont dans la brousse, et cachés. A bozótban elrejtőznek, és Maintenant, ils ont tout ce qu'il leur faut pour faire le mal. És minden eszköz a rendelkezésükre áll ahhoz, hogy gonoszságot cselekedjenek. Ez valóban nagyon szörnyű hallani. Monsieur Nikiema, mi az ön tapasztalata? D'abord, l'expérience, c'est d'abord la peur au ventre, parce que on ne sait pas d'où ils viennent. Az a probléma, hogy nem tudjuk, hogy honnan jönnek ezek a terroristák. Après, les débuts, c'était vraiment la peur au ventre. On ne sait pas d'où ils viennent, on ne sait pas pourquoi. Kezdetben nagyon féltünk, mert nem tudtuk, hogy honnan jönnek. Et maintenant, on voit qu'il y a une stabilité relative qui revient. Parce que most azt látjuk, hogy egy relatív stabilitás kezd visszaállni. Ce que nous avons vécu avant et ce que nous vivons maintenant, c'est pas la même chose. Amit most élünk meg, és amit régebben éltünk meg, ez nem ugyanaz. Tehát most jobb a helyzet. En tout cas, je crois que c'est mieux. C'est mieux. Ça commence à être mieux par rapport au début, par rapport à ces débuts. Parce que quand Mais vous êtes habitué à la situation, c'est pour ça. Vagyis valamennyire hozzászoktak ehhez a helyzethez, erről van szó? Ça s'est amélioré. Voilà, ça s'est amélioré. En tout cas, nous qui sommes dans la situation, on voit la différence qu'il y a au début et maintenant. Et ça s'est amélioré. Ça, on peut bien le dire. Javult a helyzet, a kezdetekhez képest tényleg azt mondhatjuk, hogy most jobb. Il y a des villages qui retournent actuellement. Visszatérnek a falvakba a lakosok. Et c'est grâce à votre armée de Burkina C'est grâce Faso. aux efforts du gouvernement, des FDS, des volontaires pour la défense de la patrie et de toute la population. Ez a kormánynak köszönhető, az intézkedéseinek, hogy javul a helyzet, és a lakosság vissza tud térni a Donc, il s'agit de reconquérir l'espace, le territoire national. Yes, de reconquérir. És visszaszerzik a területet a terroristáktól, a saját területeiket, amik a... És történik egyfajta nyomozás, hogy kiderítsék ezeknek a terroristáknak a kilétét, vagy most éppen nem ez a legfontosabb az önök számára? Bon, en même temps, on cherche à comprendre, mais c'est tellement complexe que pour nous autres, nous ne peut pas comprendre ce qu'il y a au fond. Mais le plus important, comme vous le dites, c'est l'appel à l'unité, à la solidarité et à la recherche ensemble de la paix. Parce que nous sommes fils d'un même pays et il ne faut pas se séparer, il ne faut pas accuser un tel. Actuellement, c'est l'appel à l'unité. A legfontosabb az, hogy felhívást intézzünk az embereknek, hogy testvériségben és egységben próbáljunk élni, mert mindnyájunkat érint ez a helyzet. Parce que une des difficultés de cette affaire qu'on voit, c'est que facilement vous pouvez vous accuser. Az egyik nehézség a dologban az, hogy könnyen vádolhatjuk magunkat. C'est telle personne et c'est telle ethnie et au début, on a failli arriver à une guerre ethnique, dire c'est telle ethnie qui est responsable de cette situation, ou même à une guerre de religion en disant non, c'est telle religion qui fait la violence. Donc, ça amène, si on ne fait pas attention, à une sorte d'accusation. Et en ce moment, le problème... Oui. Ha nem vigyázunk, akkor itt vádaskodás kezdődik, esetleg arról, hogy kinek milyen vallása van, vagy egyéb okokból, és akkor a helyzet rosszabbodik csak. Et actuellement, le gouvernement insiste beaucoup sur la communication. Il faut bien communiquer et appeler à la paix, appeler à la solidarité. És a kormány arra teszi a hangsúlyt, hogy felhívást intézzen, hogy a békére, hogy békében éljen a lakosság. Et on appelle aussi ceux qui ont les armes et qui font le mal de déposer et de venir.
És a kormány azt szorgalmazza, hogy tegyék le a fegyvert a terroristák. Donc, És egy megbékélés legyen az il y a vraiment de l'espoir qui renaît. Et il y a toujours des efforts à faire parce que c'est un problème très très grave, très très profond. Ez egy nagyon nehéz probléma, és ezért próbáljuk úgy intézni a dolgokat, hogy a remény mindenkiben felébredjen, és újra. Csak hát ahhoz, hogy elküldjék, visszaküldjék a terroristákat, ahhoz tudni kéne, hogy honnan jöttek, hogy vissza lehessen őket küldeni, hiszen valahova vissza kéne térniük. Erről mit gondolnak? Il faut une sorte de solidarité entre Burkinabé à l'intérieur de notre pays. Szolidaritásra van szükség Burkina Faso lakosai között. Voilà, il faut aussi une solidarité régionale, Burkina Faso, Mali, Niger, avec tous les pays voisins ou les pays de l'Afrique. És az is szükséges, hogy szolidaritás legyen Burkina Faso, Mali és a környező országok között. Voilà, il faut aussi une solidarité. A térségben is szolidaritás legyen. Une solidarité mondiale. egy világszint, egy egész világot érintő szolidaritásra van szükség. Alors, pour que nous luttions contre les forces du mal. Hogy a gonoszság erői ellen tudjunk harcolni. Pour que la paix et la fraternité mondiale universelle. Hogy a testvériség a világ szinten is meg tudjon valósulni. Nous sommes tous des hommes. Quand je vois une personne humaine, je ne devrais pas lui faire du mal, mais plutôt embrasser, donner de l'amour et non. Mindnyájan emberek vagyunk, és nem megtámadni kellene egymást, hanem szeretni egymást, és békében élni. Tehát, hogy visszatérjünk a munkájukhoz, például ön, mint fogorvos, hogyan látja a helyzetet, hogyan fog folytatódni a munkája, hogyan fogják elfogadni egymást a vallások és a különböző etnikumok ahhoz, hogy stabilizálni lehessen a kapcsolataikat és a helyzetet. Déjà par les soins, il y a cette solidarité, cette fraternité, et l'amitié qui se tisse. Ami a kezelést illeti, ezt a szolidaritást azon a szinten már meg tudjuk valósítani. Alors quand tu es malade et tu te sais aimé et compris dans ta maladie, après les choses peuvent aller mieux dans les relations humaines. Amikor beteg vagy, és azt érzed, hogy szeretnek téged, akkor az javít a helyzeten. Alors pour notre cas de l'insécurité, le gouvernement déjà fait un grand travail. A kormány már nagyon erőfeszítéseket tesz annak érdekében, hogy a biztonságot helyreállítsa. Et les religions aussi font aussi un grand travail pour ne és a vallások is mindent megtesznek ugyanezért. Pour ne pas tomber dans le piège d'une guerre. Donc ça fait qu'il y a le dialogue entre les religions. Tehát beszélhetünk arról, hogy párbeszéd van a különböző vallások között. Maintenant, par exemple, dans notre zone, à la fête des musulmans, je crois que la radio catholique est allée faire la retransmission de la prière musulmane à la radio catholique. A katolikus rádió olyannyira, hogy a katolikus rádió közvetítette a muzulmán ünnep alatt az imákat. Et ensuite, il y a eu la visite, c'est-à-dire les chefs religieux, catholiques, protestants, musulmans, se rendent visite pour discuter de la situation. A katolikus, protestáns, muzulmán vallási vezetők folytatják ezt a párbeszédet, és találkoznak, és megbeszélik a helyzetet, értelmezik. Pour appeler tout le monde à la paix, à la solidarité. Hogy mindenkit a szolidaritásra és a békére ösztönözzenek, hívjanak. Vu que nous sommes les fils d'un même Dieu. Mert mindnyájan Isten gyermekei vagyunk. Voilà, c'est un peu comme ça que nous vivons la situation. Nous travaillons à faire revenir la paix et
l'entente entre les populations, pour que surtout que les gens ne se laissent pas avoir. Voilà, parce que on peut venir te flatter par des belles paroles ou par autre moyen, et tu vas croire que ce qu'on dit c'est vrai, et après tu vas te rendre compte que c'est pas vrai. On ne se laisse pas provoquer. Voilà. Tehát nem engedjük, hogy provokáljanak minket. Van esetleg még valami, amit szeretnének elmondani Burkina Fasóval kapcsolatban, amivel kapcsolatban még nem tettem fel kérdést? C'est dire un grand merci à vous, à la radio, cette radio qui nous accueille et qui Nagyon köszönjük s'intéresse a à Hit notre pays. Rádiónak, hogy fogadott minket. Et par vous à tous les Hongrois qui És nous hogy, écoutent actuellement. és hogy a magyarok, akik hallgatnak Voilà, minket most, nous les embrassons, nous leur disons vraiment un grand merci. nekik is nagyon köszönjük Voilà, pour l'accueil, accepter que nous venions dans ce pays. a meghívást, és azt, hogy Magyarországra jöhettünk. Voilà, et ça fait 1, 2, 3 fois qu'ils ont accueilli des gens du centre médical pour améliorer leurs compétences médicales. Többször fogadták a kórházunknak a tagjait azért, hogy javíthassanak az ismereteiken, az orvosi tanulmányaikat folytathassák is. Et quand ils repartent au pays, ils peuvent mieux soigner nos populations. Amikor visszatérnek Afrikába, akkor jobban tudják az egészségügyi ellátásban a tevékenységeiket folytatni. Nous bénéficions donc de beaucoup de choses de votre pays et pour tout cela, nous vous disons un grand merci. És nagyon köszönjük azt a segítséget, amit az ország megad nekünk mindebben. Donc, notre pays, le Burkina Faso, c'est vrai qu'il y a eu des difficultés sécuritaires, mais les choses se calment actuellement. La paix revient. Az igaz, hogy Burkina Fasóban nehézségek voltak a biztonság tekintetében, de most már azt mondhatjuk, hogy javul a helyzet. Voilà, donc c'est un pays que vous pouvez visiter. Ez egy olyan ország, amit meg lehet látogatni. C'est une invitation. Vous êtes les bienvenus là-bas. Et nous serons très contents Szeretettel aussi. fogadunk Voilà. mindenkit ott. C'est ça. Très bien. Oui. Et vous? Ok, c'est aussi un grand merci pour l'accueil, pour Köszönjük szépen a fogadtatást. tout ce que vous avez fait pour nous. Mindazt, amit megtettek. Je pense que nous allons repartir avec une compétence médicale bien fournie. Azt gondolom, hogy egy jól megalapozott orvosi kompetenciával térünk haza majd, pour pouvoir bien prendre en charge nos populations. hogy segítsünk a lakosságunkon. Et en tout cas pour cela, grandement merci. És nagyon szépen köszönjük ezt. Et c'est avec joie que nous... Je ne sais pas comment exprimer notre joie. Nem tudom, hogy is fejezhetnénk ki az örömünket. Pour cet accueil et pour cette marque d'attention. És hogy figyelnek ránk. Így igaz, mindannyian emberek vagyunk, és Isten teremtett bennünket. Imádkozni fogunk az önök országáért, imádkozni fogunk népért, az emberekért, hogy senki ne essen bele abba a csapdába, hogy provokálni lehessen, mert nagyon különleges helyzet ez Afrikában, hogy van egy népesség, aki ellenáll az ilyen típusú provokációknak, tehát imádkozunk önökért. Jó, folytatást kívánok az itt létüknek, Monsieur Ouadrelago és Monsieur Nikéma, köszönöm, hogy eljöttek hozzánk.